Sose akartam tacskót, úgyhogy tacskóm lett. Világéletemben mindig is nagyon akartam egy kiskutyát, mivel anyáik sose engedték, így úgy voltam vele, hogy ha nagy leszek, biztos, hogy lesz. Úgyhogy amikor külön költöztem, nekem ez volt az első gondolatom, kiskutya. Még nem tudtam pontosan, hogy milyen kutyát szeretnék, egyet tudtam biztosan, tacskót nem. Mondom is, hogy miért voltam ilyen sziklaszilárdan biztos ebben a döntésemben. Ahol fölnőttem a tóparton, 4 házzal mellettünk volt egy tacskó. De ez nem akármilyen tacskó volt, ez egy mentett, nagyon gonosz tacskó volt. Én annyira féltem tőle, hogy amikor tókört sétáltunk, és meghallottam, hogy ott van, kint van, nem mentem arra tovább, inkább visszafordultam, és visszafele megtettem a tókört. Bármikor elmentél a házuk előtt, lerohant, kirohant, oda a lábadhoz, és ugatott, mint egy vérebb. Sőt, az egyik szomszédot, aki biciklivel volt, bele is csípett a lábába. Elvileg régen biciklisek kínozták, amúgy tényleg nagyon sajnálom őt, de nagyon féltem tőle. Alapból van a tacskókról egy ilyen sztereotípia, hogy gonoszak, sértődősek, stb. Na hát ő nekem erre tökéletes példa volt, nem is kellett több. Soha nem is tetszett ez a hosszú testük, szóval így semmi nem fogott meg. Viszont az egyik barátnőm, meg az anyukája odáig voltak a tacskókért, és tudták, hogy mindenképpen tacskót szeretnének, úgyhogy el is kezdtek nézelődni. Találtak is a jófogáson egy hirdetést, ahol viszonylag még kedvező áron voltak kaphatóak a kutyusok. Oda volt írva, hogy még 2 fiú harlekin kis tacskó kapható. Úgyhogy egy pénteki nap fogták is magukat, és elmentek érte. Oda mentek, ott volt a 2 kiskutyus, 2 fiú, de az egyik szeme kék volt, a másik barna, és ez annyira tetszett nekik, hogy őt hozták el. Eredetileg elvileg 5-en voltak testvérek, tehát 5-en voltak az alomba, az első 3 kislány az már régen elkelt, és hát Murphyke maradt ott. Murphyke volt az az egyedüli kiskutyus, aki ott maradt. Elvileg egy csajszi lefoglalózta, mert a barátja azt mondta neki, hogy bármit választhat születésnapjára, és ő egy kiskutyát választott, majd a csávó beközölte, hogy na azért ezt mégse, szóval sajnos vissza kellett mondaniuk Murphykét. Úgyhogy így volt ő az, aki ott maradt utoljára, pedig ő volt a legkisebb. Mind közül a legkisebb. Én nem tudom nektek elmondani, hogy milyen pici volt, de nagyon-nagyon pici volt. Icipicike. Na, ekkora. Tehát, hogy így nem hitted el. Szóval ugye pénteken elhozták a barátnőmék Murphyke ikertestvérét, Csongikát. Mi meg anyával átmentünk vasárnap kiskutyanézőbe, természetesen. Nem ez a rúzs lesz most mégse. Szóval beszélgettük ott, hogy jaj, de cuki, jaj, de aranyos, és hogy miért pont őt választották. És hát szóba jött, hogy ott maradt egy még ennél is kisebb testvére, mondom, ennél kisebb. És elkezdték mesélni, hogy milyen rosszul vannak tartva, és hogy nyúlketrecbe tartották őket a garázsba, újságpapíron, ráadásul megsugom, hogy tél volt, szóval rohadt hideg volt. Én nekem majdnem megszakadt a szívem. És elkezdtem rajta gondolkozni, hogy basszus, így is úgy is szerettem volna kiskutyát. Ez annyira sorszerű, hogy mondom, akkor már miért ne hoznék el egy olyan kiskutyát, akinek tényleg szüksége is van rám. Mondták, hogy Murphyke zokogott, amikor ott hagyták őt egyedül. Annyira nem akart már ott maradni. Úgyhogy hétfőn autóba ültem, és 4 órát kocsikáztam a barátnőmmel azért, hogy elhozzuk ezt a kis csöpséget. Tényleg nyúlkedrecbe voltak tartva, de ez a kutya olyan beteg volt, a füle begyulladva, olyan sovány volt, hogy konkrétan már alig lehetett látni belőle valamit. Fú, de mérges voltam. És még pénzért adták, de mondtam, hogy ne szarom, kifizeted, és továbbállsz. Törpetacskóként voltak eladva, de nem láttuk a szülőket, mert pont betegek voltak, úgyhogy nem akarták itt a kiskutyák közelébe. Elvileg ez egy olyan volt, hogy csak egyszer akarták, hogy szüljön az anya, nem tenyészet, hát nem tudom. Ebben nem vagyok mai napig 100%-ig biztos, és nem is lettek törpetacskók. Mindegy. Szevasz. Mizu. Na szóval, ez a kiskutya a világ legédesebb, legaranyosabb tacskója. Ebbe semmi tacskó nincs. Elmondom nektek, olyan cuki, olyan aranyos mindenkivel. Imádni való. Egyedül a gyerekeket valamiért utálja. És egy darabig nem tudtam, hogy miért. Fél tőlük, ugatja őket. Majd rá kellett jönnöm, hogy azért,
mert annál a családnál volt 2 kislány, akik nagyon nem akarták ám, hogy elvigyem. Szerintem ők ott nyúzták, húzták. Úgyhogy szerintem Murphykének ez egy gyerekkori traumája. Az első év az nagyon nehéz volt vele, a szobatisztaságra nevelés, és hát azért tényleg van egy kicsi karakán stílusuk, de ő nem olyan, hogy megsértődik, ő olyan, hogy utána jön oda, és bocsánatot kér. Szóval az első évben azért egy párszor elgondolkoztam, hogy én eladom. Persze nyilván csak viccből, de azért nagyon nehéz volt tényleg így összecsiszolódni. Főleg így a 20-as évek elején egyedül kutyát nevelni. Most, hogy van párom, most sokkal könnyebb, mondják egymást. De most már annyira egyben nőttünk, hogy el nem tudnék magam mellé semmilyen másik kutyát képzelni. Őt konkrétan nekem teremtették. Ebben 100%-ig biztos vagyok. Ja, és az is tök jó, hogy találkozhat az ikertestvérével. Első pillanattól tudták amúgy, hogy ikertesok annyira cukik voltak, és annyira máshogy játszanak egymással, mint a többi kutyával. Eszméletlen. Most lesz november 20-án a születésnapjuk, úgyhogy hatalmas ünneplésre készülünk. Köszönjük, hogy megnéztétek Murphyke történetét, ha még bármi kérdésetek van, írjátok.